Baby, メタルファイガンガンバク転目いっぱい一発最強のダッシュ同士打ち抜くのが地球がのでかい歌にあるだぜ心の鉄は誰にもおねやしないもっと固く打ち当てろ Baby メタルファイガンガンバク転目いっぱい Baby 響き合うメタル絶対宇宙も回ってるさ俺とお前の鉄の絆で必殺涙も打ち抜くんだ Baby メタルファイガンガンバク転目いっぱい Baby メタルファイ精いっぱいメタルハー 3、2、1 Go shoot Pegasus! Csillagroham! Pegasus! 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 Csak rémálom volt. Cserben hagytalak, veszítettem. Rio emlékére. Hé, Madoka! Hol van Jinka? Azt mondta, kimegy egy picit. Finomnak tűnik. Jinka semmit sem evett tegnap, úgyhogy egy fini beef burgert készítettem neki. Te sem kérnél vagy? Ó, egy falatot sem. Remélem Jinka is jól van. Nagyon finom. Sárkány császár levegőmaró harapócsapás! Pegasus! Pegasus! Szegény Jinka, el se hiszem, hogy így pórul járt. Biztos nagyon bántja. Miért? Ha? A párbaj, mint tudjuk, komoly verseny. Mindig így van. Egyszer veszítesz, máskor nyersz. Ha egy-két vesztes csata után elgondolkozol, talán egyszer igazi Blader leszel. Igazad lehet, de... Vajon csak ez az egy dolog bántja? Nem hiszem, hogy a vesztett párbaj miatt ilyen levert. Mit akarsz mondani, Kenta? Nem ilyennek ismertük meg, nem is önmaga. Elvesztette a fejét, és nem élvezte a küzdelmet. Ha még egyszer ezt mered mondani, ha még egyszer a szádra veszed az apám nevét, akkor nagyon megfizetsz érte! Ezerszer is kimondom! Az apád senki! Ha a szülők nem elég jók, miért lenne a gyerekük más? Ugyanaz! A lábnyomomba sem érsz, ahogy az apád sem ér! Mondtam már, hogy sosem fogok megbocsátani! Menj, Pegasus! Most valamiért ő begurult.
Nyilván nem most találkozott először ezzel a rájugával. Rossz emlékei vannak. Jinka? Azonnal dobd el a burgert, Benkely! Én akartam megenni, ha visszatértem! Tedd le azt a burgert, hallod? Hála Istennek, hogy visszatért az életkedved, Jinka. Hiány, Szegény Madoka azt burgerek. mondta, megehetem. Nem is szereted a mustát! Nagyon szükségem van rá! Ki van zárva? Jinka! Hű, de szuper! Itt van Jinka, hadd mutassak valamit. Ez meg mi? Tadám! Emlékszel, azt mondtad, hogy a Beyblade-et nem tanulhatjuk meg mástól, azt mondtad, magunktól kell fejlődnünk. Ez nagyon szép kombináció. Kösz! Osamu lecserélte a béje forgó részét és a hegyét, ettől erősebb játékos lett. De ettől még nem tudna legyőzni. Jinka, kérlek, küzd meg velem! Alig várom, hogy kiterüljön, milyen erős vagyok. Ó! Nincs kedved? Jinka! Jól van, csináljuk. Igen, mondod? Ez szuper lesz, nagyon is jó, mindjárt meglátjuk, mi változott. Felkészültél? Na! 3, 2, 1! Hasítsatok! Bele! Menj! Mi? Hogy? Várjunk csak! Ha Jinka a régi önmaga lenne, tuti nem vesztett volna ellened. Na, lehet tovább sétálni. Oké. Bocsi, csak kicsúszott. Jinka, mi folyik itt? Mennem kell. A tűzhelyen hagytam egy kanna vizet. Bocsi, sajnálom. Jinka, várj már! Mi történt a párbajban? Ha nem bízol magadban, segíthetek. Jól vagyok. Békén hagynál végre. De... Jinka! Minden hiába. Ki olya? A Ryuga elleni csata fontos volt neki. Sokkal fontosabb, mint valaha hittük volna. Mikor veszített, oda lett vele együtt a lelke. Hogyan segíthetnénk neki? Sehogy! Ezt magával kell lejátszania. Jinka! Miért tettem? Jinka! Kenta, mi a baj? Érzed, milyen kellemesen sodor a folyó? Hagyd már abba! Nem veszem be, hogy jól vagy, és hogy nincs semmi bajod. Miről beszélsz? Nem is mondtam... Úgy csinálsz, mintha minden rendben lenne. Elrejted az érzéseidet. Vald be, hogy mi történt, Jinka. Nem voltál önmagad. Barátok vagyunk. Azt hittem, a barátom vagy, Jinka. Azt hittem, hogy mindent megbeszélünk, elmondjuk, ha bánt valami, hogy segíthessünk. Kenta! Ha valami baj van, meg kell mondanod az igazat. Ha szomorú vagy, mondd azt, hogy szomorú vagyok. Ha nem bízol bennem, és azt akarod, hogy elmenjek, miért nem vagy őszinte, ahogy régen? Most nem csak rólam van szó, Benkei és Madoka, mind ugyanígy gondoljuk. Azt mondták, segíteni akarnak, aggódnak miattad. És én is aggódom. Sajnálom. Jinka? Az igaz barátok mindig kiállnak egymásért, bármi is történjék. Így van, Jinka. Azt hittem, hogy Ryuga megtalálása és megsemmisítése csak az én feladatom lehet, senki másé. A megsemmisítése? A történet régen kezdődött, még a szülőfalumban, Komában. Jó reggelt, papa! Apa!
Koma egészen kis falu, a Hagene család otthona. Beyblade falu néven is emlegették. Nem láttad apámat? Mintha azt mondta volna, hogy bogyókért ment az erdőbe. Köszönöm! Aha. Jinka, párbajozzunk! Később! A falunkban mindenki szeretett Beybladezni, és sokat edzettünk együtt. De volt valaki, aki sokkal jobban szerette ezt a sportot másoknál. Apa, merre vagy? Apa! Itt vagyok, Jinka! Apa! Szervusz, fiam! Mit csinálsz? Mit csinálsz, apa? Várj egy percet. Már is jobb érzés, nem igaz, nagy testvér? Apa! Ilyen ember volt az apám. Ryo Hagene. Ha? Ez biztos? Persze. Tanuld meg uralni a bélyed egy nap, fiam, te is ilyen erős leszel. De ez a B annyira erős, apa. Próbáld ki, mit tudsz. 3, 2, 1, hasítsatok vele! Hűha! Ne csak nézd, hogy pörög, ez párbaj, harcolj! Hűha! El sem hiszem, hogy felveszem a versenyt a B-jeddel. Pegazusnak nagyon nagy ereje van. Hát hogyne? De tudod, nem a B ereje a legfontosabb, Jinka. Akkor mi? A legfontosabb, kisfiam, a Blader lelke. A B-ekben hihetetlen erő koncentrálódik. Csak a legjobb játékos csalhatja elő belőle. Ha többet edzel, erősebb leszel. És Pegazus is szányra kap egyszer, hogyha eljuttok odáig. Oké. Hé, Rayo! Később találkozunk! Rendben. Akkor később. Később? Miről beszélnek? Nos, úgy érzem, elég idős vagy már, hogy beavassalak. Légy türelemmel, fiam, és megmutatom neked Pegazus igazi erejét. Mire készülsz, apa? A legenda szerint, hogy elnyerje Zeus tetszését, Pegazus felrepült az egekbe. Ma éjjel pedig Pegazus megmutatja magát nekünk, Jinka. Odafönt az égen? Csak figyelj, fiam! Hasíts bele! Klassz! A B-je, Pegazus erre is képes. Igen, és még sokkal többre. Várj csak! Ott van Pegazus, a ló, amelyik meghódította az eget. Apa, Pegazus a legeslegnagyobb erejű B. Ez meg mi? Nem! A tiltott B-t keresik, Jinka! Miféle tiltott B-t? Egy ördögi erejű B-t, ami a hegyek mélyén rejtőzik valahol. Apa! Ez lesz az? Igen! Rajuga, vigyázz! Szép jó napot!
Biztos, hogy többet is tudsz ennél. Szóval ez a tiltott bély, El Drago. Érzem az erejét, ahogy egyre nő és beszippan. Azonnal hagyd abba! Nem hagyom, hogy a tiéd legyen! El Drago, eljött az idő! Ha? Apa! Ha? Maradjon, Jinka! Érzem az erődet! Ki akarsz próbálni? Lássuk, elég jó vagyok-e, hogy az urad lehessek! Kezdjük! Gyerünk! Apa, ne! 3, 2, 1! Hasítsatok vele! Mi? Fordítva pörög. Nem vagy nagy kihívás, El Drago fordított pörgésének! Ez a csata már eldől! Apa! Nagyon figyelj, Jinka! Ez Pegazus valódi ereje! Menj, Pegazus! Ez Pegazus, a ló, aki meghódította az egeket. Rayuga! Nyugalom, Daci! Ó, már érzem! Az igazi sötét erő! A hatalmas erő, ami mindent megsemmisít! Menj, El Drago! Mindegy, milyen magasra szállsz, vagy milyen gyorsan pörögsz, nem győzheted le El Dragót! Fejezd be! Pegazus! Csináld! El Drago, most már az enyém! Nem szabad! Apa! Kicsit frusztrálva érzed magad? Gyűlik benned a gyűlölet? Valami rettenetes? Ha valakire mérges vagy, akkor magadra légy az, te szerencsétlen flótás! Rayuga, kérlek, menjünk innét! Vágytek az ember! Mi? Lehet, hogy El Drago ereje felemésztette az erődet? Jinka! Apa! Jinka, siess! Menj el innen! Nem hagylak itt, apa! El Drago nagyon veszélyes bély! Semmisítsd meg, vissza kell szerezned El Dragót! Értem, apa! Ezt sose feled, Jinka! A párbajban végül mindig csak is a játékos lelke a döntő! A játékos hite! Apa! Menj! Légy erős, Jinka! Apa! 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 Légy erős, Jinka! Apa! Apa!
Itt kezdődött az utazásom. Erősödnöm kellett, hogy végül legyőzhessem. Sajnálom, eddig nem akartam elmondani. Nem, dehogy. Én kérek bocsánatot, hogy elmondattam veled. Nem, örülök, hogy elmondtam. A barátomnak. Ginka! Ó, tudom már. Miért nem párbajozunk egyet? Ha? Azonnal játszani akarok veled. Ginka! Ma már késő van. Legyen inkább holnap. Holnap, ígérem. Oké, holnap találkozunk. Megígérted? Holnap mindenképp legyőzlek! Jó, már várom. Sajnálom, Kenta. Okay, alright, 未来光り輝く汗今から行くから待って逃げずにほんのちょっとだけでも Okay, alright, 未来いろんな思いがこんががって思わず負けそうになってそれでも確かなもんは心に一つだけ光り輝く汗今から行くから待って逃げずにほんのちょっとだけでも Okay, alright, 未来いろんな思いがこんががって思わず泣きそうになってそれでも確かなもんは心に一つだけおい希望や夢お前らいつから昨日の夢思えば自ら捨ててた気がするから今から迎え行くからおい希望や夢お前らいつから昨日の夢思えば自ら捨ててた気がするからそうだから光り輝く汗今から行くから待って逃げずにほんのちょっとだけでも Okay, alright, 未来夢は輝く汗めげずに何度でもだって今から確かなもんをつかみに出かけよう大変だ、銀河がいない。僕たちに何も言わずに突然街から消えちゃった。わずかな手がかりをもとに銀河を探しに旅立った僕たち。そこに現れたのは何とも言いようのないとても不思議な人だったんだ。氷山の氷に魔物の魔、怪しいものじゃありませんなんて普通自分じゃ言わないよ。次回謎の氷魔にご